No, hát sziasztok, egy Spin and Go ismét $2 egy orosz és egy német versenyzővel. Most kezdtük tapogatózás időszakában vagyunk. Most tudjuk az információkat szedni a játékosokról, hogy ki mennyire laza, mennyire feszes, milyen játékstílust képvisel. Na, akkor ezért ezt hívjuk meg, hogy ne limpelgessen mindenféle szírszar kártyával, itt kérem senki. Pláne most, hogy még 3-an vagyunk, ugye egy embert minden partiból jó, hogy kizár az ember, hát a legjobb, ha mind a kettőt sikerül. Ugye hát minél kevesebb emberkével kell megvívni a csatát, az nyilván annyival sanszosabb, és annyival kisebb a szerencse faktor is, úgyhogy ezért szoktam így meghívogatni. Hát ez katasztrofális, és lehet, hogy egy laza blöffel megnézzük, hogy ő mit gondol, aztán nagyon jó. Ugye a hívásnak több oka is lehet, most ugye egyszer a kasszánknak a gyarapítása, avagy ugye információszerzés a többi játékosnak a lapjairól, és ugye lehet bluffből is emelni természetesen, de az a 3-as 10-es, ez nekünk nem kell, pláne így, hogy nem kell érte fizetni, de azért nézzük meg, hogy alakulta volna belőle bármi is. Elég nyugodt kis asztal, szerencsére, nem tologatják az ólineket, meg nem hepciáskodnak nagyon az asztalnál, úgyhogy ezt szeretem, mert így lehetek én az, aki csinálja a terrort és a feszültséget. Ha lehet, hogy eldobtam egy sort, amennyire egy király lepottyan, akkor bizony rossz dobás volt, de hát erre appellálni az elején ugye elég nagy lutri, de természetesen ez annyira nem szép az élet, hogy ez így összejött volna. Na, hát itt gyakorlatilag nem történt semmi, végig passzolgatták, végig csak koplatták az egész partit. Hát igen, pedig egy 5-ös párja azért volt a Hókiknek, aki végigülte. Na, nagyon jó. Ezt szeretem, amikor így bepottyan, igaz nem sok, de egy kis zseton a semmiért. Na, ne hívjál, légy szíves, mert igazából kár volt belügyelnem. Csak úgy voltam vele, hogy hát, ha mákolódok, na de így nem. Megérezte. Viszont most viszont azért hívunk egyet. Oké, hát akkor kard ki kard. Nagyon jó. Szegény 10-es, az bizony elvérzett. Úgyhogy folytathatom a játékot. Egy jó ász bubi. All-in természetesen. Nem adta meg. Most viszont visszatolja rám az all-int. Jó, nézzük meg, van-e ásza. 1, 2, 3, azt mondom, hogy van egy jó flush-öm. Szerencsére eldobta. És akkor most pedig hívjunk az ász 3-ra. Nagyon jó. Ne legyen 10-ese. Ne legyen. Ezt most jól megküldöm, hogy tényleg csak akkor adja meg, ha van lapja. Nagyon jó. Ugye ezeket a lapokat nem érdemes nagyon
dédelgetni és csöndesen, halkan megjátszani. Na, jó, hát azt mondja, van dámája, és nincs, úgyhogy gyakorlatilag ezt a partit én most megnyertem. Hát ez most ennyi volt, köszönöm a figyelmet, és az előző gondolatmenetet azért még befejezem. Tehát, hogy nem érdemes dédelgetni és lassan megjátszani ezeket a igen könnyen sérülő lapokat, mert ugye könnyen belekerülhetünk egy csapdába, mint például, hogy van tízese, és akkor ott ugye, ha csak így limpelgetünk, ő nem hív vissza, megadogatja. Érdemes kiugrasztani a lovat, vagy bármit a bokorból, a nyulat, lovat, hogy kiderüljön, hogy van-e tízese, vagy nincs tízese, mert ellenkező esetben így könnyen meglepetések érhetnek. Na, köszönöm a figyelmet, szevasztok!